hit és a kereszténység arról szól, hogy kövesd őt. Hát akkor engem bedobhatsz abba az országba, ahol nem tudom, hogy merre kell menni. Bedobhatsz abba a városba is, ahol nem tudom. A sors, az élet bedobhat olyan helyzetekbe, hogy fogalmam sincs, hogyan tovább, de nem is kell tudnom, hogy hogyan tovább, mert nekem nem a jó utat kell keresnem, nem a jó döntéseket kell keresnem, hanem Jézust kell keresnem. És ha én Jézust keresem, és őt követem, akkor nem a jóval haladok, hanem a legjobbal haladok. Mert a legjobb ő! És ezt ideje hallania mindenkinek, hogy Jézus a legjobb, és a jóért ne áldozd fel a legjobbat. Senki nem bánta meg, aki őt választotta. Ha őt választottad, az utolsó leveletedik tarts ki.